Évente egyszer van egy olyan hazai fesztivál, amely során képzett és alkalmi zenészek sora szólaltatja meg hangszerét a várost behálózva, az utcán, a kapuajakban, az udvarokon. Itt a zene nem háttérzaj. Idén július 14-e és 17-e között 11. alkalommal rendezték meg a Királynék városában az Utcazene Fesztivált. Az ország legegyedibb rendezvényére 236 magyar előadó és alkalmi formáció nevezett be, közülük az előzsűri 20 produkciót választott ki. A 4 napon át tartó utcai fiesztán gyakorlatilag mindenféle műfaj, blues, rock and roll, jazz, folk, reggae, ska, country előfordult. Nincsenek utcazenészek nagyon Magyarországon, tehát az egész, amikor elkezdtük 10 éve, akkor alig volt olyan jelentkező, aki klasszikus értelemben utcazenész volt, inkább ilyen zenekarok áthangszerelték magukat akusztikussá, utcazenész jellegűvé, de nem nagyon volt ennek így képviselője. Most már ez egyre inkább jellemző, tehát most már ugye nálunk ez egy verseny, tehát minden nap 4-től 8 óráig utcazenész versenyzők vannak a város különböző pontjain, és a legjobb utcazenész 1 millió forintot vihet haza, ami 500-500 ezer forintból rakodik össze a zsűri, illetve a közönség szavazat alapján. Ők ott versenyeznek, utána pedig, miután ők elmentek 8 óra után, a világ minden tájáról ilyen profi, igazi utcazenészek jelennek meg a színpadokon, megmutatják azt, hogy ahol ennek van létkultúrája, vagy ennek van létjogosága, ott ezt hogy csinálják mások. Több mint fél száz hazai és nemzetközi húzónév is színesítette a gazdag palettát. Egy gitáros és egy dobos, ennyi. Mágikus grúvok, egyedülálló hangulat, kemény, megformált ritmus és elképesztő érzékiség. A rózsaszín párducból ismert felügyelőt kabala figurává választó Inspector Clouseau duó úgy szól, mint egy teljes nagy zenekar. Nyers rockot játszanak tele energiával. 2 éve alakultunk. Előtte egy 10 tagú nagyobb zenekarban játszottunk. Mi ketten kiléptünk a csapatból. A dobos és jó magam a gitáros énekes. Meglepő és inspiráló volt számunkra, hogy rövid idő alatt hatalmas sikerünk lett. Bejártuk Japánt, Kínát, Itáliát és Magyarországon is zenéltünk már. Hát ez lenne a rövid történetünk. A hazai élvonalat a többi között a Quimby, a Harcsa Veronika Quartet, a Vad Fruttik és az Airy Mafia képviselte. A 2005-ben alakult Airy Mafia rövid idő alatt az egyik legjobb magyar koncertzenekarrá nőtte ki magát. Nem csoda, hiszen a reggae, hip-hop, rock és punk határait egymásba mosó banda tagjai az új generációs kedvencek. A gánai magyar énekesnő Széna, a Rapstar családapa MC Busa és a legeredetibb jamaikai raga hanggal megáldott MC Kalambó licitálnak egymásra szövegeikkel. Egy rendkívül jó kezdeményezés, illetve jó fesztivál. Én egyébként külföldön már láttam ilyet, főleg Franciaországban elég sok ilyen van. Nagyon jó, hogy az emberek nyíltak, és a meglévő színpadoktól függetlenül rengeteg sarkon, utcán látunk fiatal lelkezzenészeket, akik játszanak és gitároznak. Ez nagyon pozitív, és szerintem ez a külföldieknek is, akik ide jönnek, egy jó benyomást kelt a városról, illetve Magyarországról. Az itthon és külföldön egyaránt elismert 11 tagú zenekar vezetője a Harsonás Élő Márton, aki közösen Horváth Gáspárral, a zenekar másik alapítójával a zeneszerzésért is felel. A nemzetközi kínálatot színesíti még az egyik legnépszerűbb spanyol banda, a mestizaje, vagyis fusion stílus egyik legreprezentatívabb képviselője, a Los Atlánticos. A szókimondó és elgondolkodtató dalszövegek, a minőségi hangzás és az őszinte személyes hangvétel miatt az együttes népszerűsége folyamatosan nő. A soul, salsa, reggae, hip-hop, funk, flamenco, valamint az andalúziai motívumok ötvözete folyamatosan táncra invitál. Egészen fiatal korunk óta ismerjük egymást. Cordoba utcáin kezdtünk zenélni. Sok bajunk volt a hatóságokkal, ugyanis állandóan elzavartak bennünket az utcáról és megbüntettek. A város kitalálta számunkra, hogy valahol egy ipari övezetben, a közeli Aszlandi betongyár udvarán zenélhetnénk. Rajongóink, akik kijártak a koncertjeinkre, erről azonosítottak bennünket, és így lett a nevünk Los Atlánticos. New
York szívéből érkezett a legendás Brooklyn Funk Essentials. A 12 tagú banda zenéje örömteli melange, keveréke a funk, a latin, a reggae, a jazz, a house, a dub, az elektro és a hip-hop stílusoknak. Az elismert és közkedvelt csapat számos világturnét bonyolított le zenei kiválóságok társaságában. A zene az, ami összehozott és éltet bennünket. A zenekar tulajdonképpen a világ mikrokozmoszát képezi le. Ha mi nem tudunk működni, a világ sem tud működni. Mivel a bandánknak most remekül megy, ez egy jó előjel lehet a világot illetően. Olyanok vagyunk, mint egy gabó, vagy a magyar gulyás. Van benne mindenféle, és ez így van jó. A fesztivál titka a mássága, az egyszerűsége és a szó szerinti határtalansága. Az utcazene egy külön szakma, nem pedig egy zenei műfaj. Az utcai fiesta a zenei és emberi találkozások fesztiválja, amely kikapcsol, szórakoztat, boldoggá tesz. Ha pedig tetszett, akkor az utcazenészeknek méltán kijáró kalappénzzel is díjazhatjuk a remek produkciókat.